Erre már a nagy hajók vannak. Ez egy egészen ott az elejét nem is tudom, hogy lehet-e így látni. Szépen viszem körbe. A vége meg valahol ott van. Van itt egy kicsi, amire az van írva, hogy Magnum. Egy kis kétüléses, nem, többüléses, hátul is van egy sorülés benne. Mindenhol van kis iroda, ahol meg lehet venni őket esetleg. Akinek bizony, na a nagy hajónak itt lesz valahol a vége, ennek a nagynak. Gondolom ez ilyen óceánjáró. Ja. Egész kis utca részek vannak be, hogy be lehet menni. Jaj, lehet, hogy gyorsan megyek. Próbálom egyenesbe tartani, ahogy tudom. Itt meg próbálok lemenni, vagyis hoppá, fölfele megyek. Itt végig nagy hajók vannak. Itt lemegyek. Itt fogom és lemegyek. Erre. Hát ilyen ez a hajókiállítás Miamin. Hú, gyönyörű nagy hajó. Gyönyörű nagy hajó. Egész arra. Itt mutatják befelé, hogy milyen is bent ez a nagy hajó. Ez egy televízió, és mutatja, hogy milyen a hajó belseje. Nagyon klassz. Van, mint egy lakás. Na, megyünk tovább. Jó, ez mozog ez az egész, minden érdekes. Ez olyan, mint egy utca. Itt vannak a hajók sorba. Üzletemberek tárgyalnak, meg akarják venni őket, már aki meg. Szebbnél szebbek. Teljesen olyan, mint egy utca lenne. Ez mind bent van a vízen. Ott van lent a víz közte még. Látszik. Szép nagy hajók. Na jó, elég ebből. Ennyi, nem megyek végig.